Sziasztok srácok! Ebben a videóban ezt a Stray Kids albumot fogjuk kinyitni. Én nagyon szeretném Félixet, de ugye tudjátok, hogy nagyon szeretem Félixet. Igazából az összes tagot imádom, és ez a Hop album, vagy nem tudom, hogy kell kiejteni, bocsi. Ezek a számok találhatóak benne. Azért nem olvasom fel, mert nem hinném, hogy jól tudnám kiejteni őket, és nem szeretném, hogyha ez valakit így zavarna. Szóval gyorsítni nektek, én nyomok egyet, hogy Oké, szóval megtörtént a Magic, hát nem tudom, hogy gyors sikerült. Én ezt az albumot még sokat láttam ki. Így néz ki. Hát olyan így csomagolás nélkül. Vártok, ezt így ki kell belőle egy nyilat. Ezt figyeljetek, Magic. Várjátok. Úristen, ez izgi volt. Írtó menőn néz ki, szóval, hogy ezt így ebbe. Úristen, ez is milyen menő. Én nagyon szeretem ezt. Ebben vannak a kártyák, meg minden, szóval ezt meg nem nézzük. Úristen, CD kiesett, de ez... Jesszusom, de menő. Úristen, ez eddig magasan a kedvenc dolgom. Szóval, akkor gyors lapozzuk. Úristen, ott volt Félix. Nagyon menő. Imádom ezeket. Jó, és ugye nézzük. Én ezt most... ezt így ki lehet nyitni, ti látjátok. Szóval benne van egy Szuminája, nagyon szeretem őket. Nézzük. Úristen, ez írtó menő. Benne van még egy, ez pedig Bencsen. Ezek nagyon menő matricák. Itt van benne egy csoportkép, még soha nem volt csoportképben, ami eredeti lenne. És itt egy ilyen. Ez egy kis ilyen... ne szívas, ez egy plakát! Sorry, ez egy plakát. Ez egy plakát! Bocsánat, én nagyon szerettem volna egy képaplakátot. Szóval, hogy mindjárt mutatom közelről, hogy hol néznek ezek ki. Egy másodperc, figyelj, zsetintek. Szóval, hogy ezek így ott találva. Szóval így néznek ki. Ez amúgy nagyon nagy pluszpont, hogy ennyi dolog volt benne. Ugye, hogy ott van 2 matrica, itt van egy csoportkép, 2 kártya és egy plakát. Semmelyik Stray Kids album nem volt ennyire felszerelve. Ott a CD, ott van pedig, amikből kiszedtem, az a 3 dolog. Szóval egyetlen negatívum, hogy a CD-nek nincs történet, ez most kit érdekel, nem mindegy. Sziasztok!